Üdvözlök mindenkit ebben a mai technikai elemzésben. Mint szerver üzemeltetési szakértő mondhatom, hogy ma egy olyan témába vágunk bele, ami szó szerint szintet lép a helyi IT infrastruktúrátokban. Egy sziklaszilárd, saját, helyi mesterséges intelligencia szervert fogunk felépíteni, méghozzá teljesen az alapoktól, a vas szintjétől kezdve. Adott egy Cisco UCS C220 M4-es szerver és egy Tesla P4-es gyorsítókártya, amiket tökéletes harmóniába fogunk hozni. És hogy miért pont ez a hardware? Nos, a gazdasági előnye elképesztő. A Tesla P4 egy hihetetlenül költséghatékony, mindössze 75 wattot fogyasztó kártya. Alacsony fogyasztás, de brutális inferenciális teljesítmény, ami tökéletes a nagyvállalati szkálázhatósághoz. Tekintsetek erre az útmutatóra úgy, mint a saját, személyes építészeti tervrajzotokra. Na, vágjunk is bele a közepébe. Nézzük is a mai menetrendet, ami logikusan lentről felfelé építkezik. Első pont a host előkészítés és IOMU, aztán jön a virtuális gép létrehozása, a harmadik az operációs rendszer és a driverek, a negyedik az Ollama és az OpenWeb UI felhúzása, végül pedig az ötödik pontban a hűtés és a kötelező karbantartási feladatok. Első rész. Host előkészítés és IOMMU. Itt a legalsó rétegben kezdünk, hogy a fizikai hardvert közvetlenül át tudjuk adni a virtuális gépnek. Szóval a legfontosabb, hogy a fizikai szerver BIOS és CMC felületén kezdjük a munkát. Feltétlenül be kell kapcsolnunk az Intel VTD-t, ami ugye a hardveres virtualizáció alfája és omegája. Most alternatívaként létezik az SRIOV technológia is, amivel meg lehetne osztani a kártyát több gép között, de figyeljetek, mi a maximális sebességre és a tökéletes erőforrás allokációra hajtunk, ezért a direkt átadást, a pass-through-t választjuk. És van itt egy abszolút kritikus, Cisco-specifikus beállítás, ez a Memory Mapped IO above 4 GB, ezt kötelező bekapcsolni. A mai GPU-k memória címzése már bőven a 4 GB-os határ felett mozog. Ha ezt kihagyod, a rendszer meg sem fogja látni a kártyát, és ott állsz majd értetlenül. Oké, ha megvagyunk a vassal, lépjünk a hypervisor szintjére. Szép sorban végig megyünk a parancsokon. Látjátok azt az IIMMIUMU PT paramétert, amit a grouphoz adunk? Nos, a PT itt a pass-through rövidítése. Ezzel mondjuk meg a kernelnek, hogy a gazda gép saját eszközeit ne küldje át feleslegesen az IOMMU fordítási rétegen, ami egyből ad egy jókora lökést az általános sebességnek. Miután ezt beleírtuk, toljunk egy update group parancsot, hogy ez élesedjen is. Aztán jönnek a VFIO modulok az ETC modules fájlban. Ez azért kell, mert ez a keretrendszer felel azért, hogy a PCI eszközt biztonságosan úgymond sebészien leválasszuk a gazdagépről. Most pedig egy rendkívül fontos biztonsági lépés jön, a fekete listázás, vagyis a blacklisting. Hogy miért van erre szükség? A Linux nagyon segítőkész, és a beépített nyílt forráskódú Novaya driver azonnal rá akar ugrani a Tesla P4-re, amint meglátja. Nekünk ezt szó szerint le kell tiltanunk. Ha a hostgép lefoglalja magának a kártyát, akkor a virtuális gépünk bottal ütheti a nyomát. Ezzel a fájlszerkesztéssel garantáljuk, hogy a Proxmox szépen békén hagyja a GPU-t, megvédve azt a host szintű folyamatoktól. Tudjátok, mint minden sokat látott rendszergazda, én is abban hiszek, hogy a bizalom jó, de az ellenőrzés a minden. Egy gyors újraindítás után rá is küldjük ezt a DMSG parancsot. Ha a terminál kilistázza az eszközöket, akkor az IOMMU izoláció sikeres, és a hardverünk végre ténylegesen készen áll a virtualizációra. Második szakasz. Virtuális gép létrehozása. Az alapok stabilak, szóval jöhet maga a VM. Ne felejtsétek el, a Tesla P4 egy adatközponti kártya, eléggé kényes arra, hogy milyen virtuális környezetbe ültetjük. Szóval a QEMU beállítások. Itt nem lehet találgatni. Felejtsétek el a régi i440FX architektúrát. Mindenképpen a modernebb Q35-öt kell választani, mert ez fogja biztosítani a megfelelő PCI sávszélességet. Ehhez kell az UEFI BIOS is, azaz az OVMF, hogy a modern GPU firmwarek egyáltalán betöltődjenek. Aztán, amikor hozzáadjuk a PCI eszközt, pipáljátok be a ROM-bar és a PCI Express dobozokat. Ez azért kell, hogy a virtuális gép úgy érezze, mintha a kártya fizikailag az ő alaplapjába lenne belepattintva.
Na itt viszont álljunk meg egy pillanatra, mert ez egy igazi aknaméző. Erre nagyon figyeljetek. A VM CPU típusát egyszerűen kötelező hostra állítani, ez a leggyakoribb hiba, amit az emberek elkövetnek. Ha otthagyjátok az alapértelmezett AVM64 beállításon, az Nvidia vállalati drivere azonnal kiszúrja, hogy egy fura virtuális környezetben van, és vagy megtagadja a működést, vagy borzalmasan belassul. A host beállítással viszont átadjuk a szerver fizikai processzorának összes utasítás készletét, például a nagyon fontos AVX utasításokat is. Ez a maximális sebesség titka. 3. pont, operációs rendszer és driverek. Megvan a tökéletes virtuális vasunk. Lépjünk be a vendég OS-be, ami egy Ubuntu szerver, és telepítsük a szoftveres motort. Logikusan lépésről lépésre haladunk. Látjátok azt a kis szerver utótagot a driver telepítő parancsában? Ez zseniális, mert direkt nem az asztali drivert rakjuk fel. Egy éles vállalati környezetben senki nem kér a váratlan meglepetésekből, amikor egy driver frissíti magát egy inkompatibilis verzióra. A szerver ág sziklaszilárd stabilitást ad. A CUDA toolkit pedig tulajdonképpen a varázspálcánk, ez a könyvtár teszi lehetővé, hogy az AI matematikai műveleteit a proci helyett a grafikus kártya végezze el. Szó szerint 1000-szeres gyorsulásról beszélünk. Ez az a pont, amiért minden rendszergazda élhal. Beütöd a terminálba, hogy Nvidia, ASMI, ha lefut és ott látod a Tesla P4-et, mindenféle csúlya hiba üzenet vagy felkiáltójel nélkül, az maga a győzelem. Ez bizonyítja feketén-fehéren, hogy a Hypervisor, a virtuális gép és az Ubuntu végre hibátlanul egy csapatként dolgozik. Most már tényleg jöhetnek a számítási feladatok. 4. szakasz, Ollama és Open Web UI. Rendszer stabil, sofőr a helyén, jöhet az alkalmazási réteg, hogy végre életre keltsük az AI modelleket. Tényleg lenyűgöző, hogy mára mennyire letisztult ez a folyamat. Ezzel a sima kis telepítő szkripttel 1 perc alatt felrántjuk az Ollama motort, utána pedig rögtön indítjuk is a Llama 3.1-es modellt. Ez egy piszkosul okos, vállalati feladatokra optimalizált modell, és zökkenőmentesen elfér a Tesla P4 8 GB-os memóriájában. A legjobb az egészben? Az Ollama alapból csak a belső hálózaton kommunikál, tehát az adataink azonnal védve vannak az illetéktelen külső hozzáférésektől. Hogy a kollégák is kényelmesen tudják használni a rendszert, adunk neki egy szép ChatGPT-szerű felületet az Open Web UI-val. Kérlek, ne ijedjetek meg ettől a Docker parancstól, pofon egyszerű az egész. A portokat simán csak kivezetjük, de ami a táblázatban is látható, az a Host Gateway beállítása lényeg. Ez a kis paraméter zseniálisan áthidalja a Docker konténer elszigetelt hálózatát a virtuális gépünkkel. Így a webes felület simán tud beszélgetni az Ollama motorral a háttérben, anélkül, hogy bármit feleslegesen ki kéne nyitnunk a nagyvilág felé. Masszív vállalati biztonság. Egyszerűen. 5. egyben utolsó szakasz, hűtés és rendszerkarbantartás. Sokan azt hiszik, ha feltelepült a szoftver, akkor kész vagyunk. Dehogy is. Most jön az, ami elválasztja az amatőr házi laborokat a kőkemény profi üzemeltetéstől. 80 Celsius fok. Ezt a számot véssétek az eszetekbe. A Tesla P4 egy csodálatos fenevad, de teljesen passzív hűtésű. Nincs rajta saját kis ventilátor, ami megmentené. Szóval nektek kell belépni a Cisco CIMC távmenedzsmentjébe, és a szerverház ventilátorait high power vagy egyenesen maximum fokozatra kapcsolni. Ha ezen a 80 fokos határon túlmentek, vége. A kártya élete konkrétan azon múlik, hogy a szerver át tud-e préselni egy brutális légáramlatot azokon a hűtőbordákon. És hogy a rendszerünk ne csak ma, hanem egy év múlva is stabil maradjon, itt egy gyors ellenőrző lista a napi rutinhoz. Ha ránéztek a rendszerre, a Watch-N Nvidia SMI paranccsal valós időben másodpercenként frissítve láthatjátok a GPU terhelését és a hőt. És ha valamiért karbantartás kell, kérlek sose húzzátok ki a virtuális dugót csak úgy. Mindig használjátok a systemctl stop Ollama parancsot a szolgáltatások finom leállításához. Így sosem lesz adatvesztés vagy korrupció az adatbázisban. Nos, foglaljuk össze ezt a döntéshozók számára is, sikeresen felépítettünk egy hihetetlenül költséghatékony, bivajerős helyi AI infrastruktúrát. És ami a legfontosabb, az adatok nem mennek ki semmilyen felhőbe, minden 100%-ig házon belül marad, maximális biztonságban. Ezzel a tudással a kezetekben szó szerint megnyílik a kapu a vállalati innováció előtt. Szóval a kérdés már csak az,
Ezen az újonnan felépített, mesteri architektúrán melyik AI modell fogja megkezdeni a munkát nálatok holnap reggel? Sok sikert az építéshez és a kísérletezéshez, tökéletes üzemeltetést kívánok mindenkinek!